állandó standard játékos hiányzik a kezdő 11-ből, a Diós Győrnél, Antal a kapuból, illetve Kovács mindkettő piros lap miatt, de ha azt nézem, akkor a Debrecen sem a legjobb összeállításával lép pályára, hiszen három meghatározó játékos a középpályáról és középről ott sincsen, nevezetesen Szakály, Varga és Tisza. Nemes. Grumics felé, két hórihorgas debreceni között, és majdnem sikerült összehozni egy öngolt. Mészáros megcsúsztatta a labdát, ami majdnem becsapta Radosevicet. Mihelics ezúttal, aki beíveli majd a labdát. Ez jobbnak tűnik, ott a fejes mellé. Egészen pontosan Rados vetődött rá. Bacsa. Átkeveredett a bal oldalra Bacsa Patrik. Bacsa próbál lefordulni, megcsinálja a cselt. Bacsa a 16-os sarkánál visszateszi a labdát, egy lövés, és mellé! Egerszegi! Azt kell, hogy mondjam, hogy Radosevic földbe gyökerezett lábbal nézte, hogy merre megy a labda. Ha ez kapura megy, nem vetődik rá. Itt van a helyzet közben megint, Barci gól helyzetben! És nagyot védett Radosevic. 48. perc, Korhut a labda mögött. Rövid Rajidai megcsúsztatja, ott a gól! 1-0 a Debrecennek. Máté Péter fejes góljával nem jól helyezkedett a diósgyőri védelem. Bódi okosan leveszi a labdát, nem pedig elrugdalja. Szécsi. Jön a beadás, Balog, és 2-0. Balog a rövid sarok felé mozdult, és berúgja a Debrecen második gólját. A Diósgyőr megint kezd összeomlani. Megint megpróbálták a kiszöglet variáció, de Jovanovicsra odalépett Koman. Grumics fejelte el, Koman tovább, rossz helyre, Szécsi. Egyből vissza a kapu elé, ketten is ott vannak, ott az újabb debreceni gólhelyzet, kapufát lő Balog. Marad a 2-0. Még sikerül betenni középre, ott a gólhelyzet, egy hatalmas védés. Bacsa lövését fogta Radosevic. Ez volt a Diósgyőr legkomolyabb helyzete a második félidőben. És itt a vége, Fussel Béla, Andó Szabó most fújja le a mérkőzést. A Debrecen tehát idegenben tudott 2-0-ra győzni.